Hellact 2-n ugyanaz a merc, mint normál Akten. Így van. Így van. Normálon és Hellen ugyanazok a mercenerik vannak. Nightmare-en van csak különböző. És Nightmare-en van Might Aura-s merc, ami ugye ebben az esetben azt jelenti, hogy a Might Aura miatt minden skeleton többet sebez, azért, mert ez a mercenary itt van. Nem kell semmit csináljon, elég, hogy csak van. És már attól sokkal többet sebeznek a csontvázaink és a gólemeink, úgyhogy nekünk ez a legeslegjobb merc. Illetve a Holy Freeze-es is ott van csak, ugye? Deathcore nem egyszerű, de meg lehet szokni. Azt hiszem a Holy Freeze-esek is ott vannak, majd valaki mindjárt mondja. De amúgy meg lehet ezt nézni a Diablo Wiki-n. Meg lehet szokni Deathcore. Nem mondom, hogy a legoptimálisabb, de meg lehet szokni. Aha, a Holy Freeze is Nightmare. Igen, igen. Tehát vagy Nightmare Holy Freeze Act 2-es merc, vagy Nightmare Might Act 2-es merc is. Az a jó vagy. Én például a Sorceress-emet, a varázslónőmet pörgetem Holy Freeze-essel. Ott ugye a Might-nak sok értelme nincs, viszont a Holy Freeze kurva jó, mert meg tud fogni egy csomó enemit. Na, meg is vagyunk. Jön a throne. Na nézzük, miket fogunk itt. Gyönyörű, gyönyörű! De legalább magunkkal tudjuk őket vinni. Szerintem el is fogom vinni őket. Gózsa, nem kéne őket felrobbantani. Tökön van már. Na most mi van? Nem engedi. Nagyon jó. Mehetünk is tovább. Megemésztettük őket reggelire. Hozzuk a pitlornakat. Óvatosan, ne hajj meg! Ez az, gyerünk! Gyerünk, újra éled. Jó. Senki nem halt meg, csak egy skeleton. Az bőven király. Jönnek az elsők lassan. Hú, van a sászik, összeszében a giftet. Nagy surround kell nekik, srácok. Jönnek is. Első kör kész. Jó, jön a következő kör. Második kör kész.
Némi besegítéssel. Harmadik kör következik. Átkokat megszarjuk. Oké, Corpse Explosion. Mercenary. Következő kör következik, srácok. Ez nem lesz egyszerű. Nem baj, megoldjuk. Óvatosan. Nagyon jól csináljátok, Pitlordok. De most Pitlordok ellen kell harcolni. Corpse Explosion. Ez az, gyakáljátok le. Nagyon jól megy. Nem akarja felhúzni őket. Megjöttek be a szolgái. Semmi gond. Nyugalom. Semmi gond. Mindjárt elpusztul az első. Nagyon szép. Kész vagyunk. I can't. Ó, bassz meg. Na, ez mi van itt? Ez a pöcs kassa. Csoda? Mert nem olvastam el teljesen. Pillanat. Oké. Okay. Na, ez egész könnyen ment. Nem volt gond vele. Morning. Oh, wow. Alive teppes cucc. Na, nagyon nem... Stopperre akarjátok tippelni, Bélt? Bél nehéz lesz, vagyis hát hosszabb idő lesz, amíg meghó sajnos. Akkor ezt be. Jó, Bélhez kit vigyünk? Gondolkozom. Végül is annyit tudnánk csinálni, hogy... viszünk Super Hill-ből 2-t, igen. És itt eljövünk oldalra. Itt vannak a fiúk! Pont rájuk gondoltam. Szállós nagy darab az egy jó ötlet lett volna amúgy alapvetően. Nincs semmi a ledarra, még pont ma kérdeztem én is.
Na, ez az. Na, menjünk. Öljük meg Bélt, vagy próbáljuk meg megölni Bélt. So this is what the ancients guard. Az a baj, hogy ez sokkal durvábban pusztító ez a Bél. Úgyhogy itt lehet megint két kör, ez beszorultak a minionjaim. A túloldalra szorultak szegénykéim, mert tudok, itt vannak sajnos. És nem támadják meg Bélt. Megpróbálom megoldani ezt a problémát, csak addigra meghalnak. Nem baj, akkor több kör lesz. Sajnos ilyen van. Mikor ez történik. És akkor így szépen lassan kiherél mindent. De azért küzdködünk. Ezek ott barangola. Ez. Egyetek nem tudják körbevenni. Nem tudom most mi van, de valami miatt nagyon nem akar halni. Szerintem, nem baj, van időnk. Kapja, csak nem annyira kapja, mint amennyire gondoltátok, hogy kapja. Én ráérek. Kalant még híleljük egy kicsit, hogy legyen manánk. Már megvan a fél HP, srácok! Kalanon hílenünk még egy kicsit. Úgy látom, hogy megállítottuk a teleportját Bélnek, úgyhogy hát és el is szóltam a gecibe. Pedig annyira szépen körbevették. Na hát, most gyerünk körbevenni. Itt mászkálnak, basznak a minionek készítenek. Erre meg mi lehet? De szép ez a kis égő lófasz. Nem baj, meg fog halni, nyugi van. Mondtam, hogy ma átmegyünk erre. Nem, még nem sikerült megöljön csontvázat, de nagyon rajta van a fiú, ez a lényeg. Meghalt Kalan! Mazd meg Kalan! Nem lesz manám! Most mi lesz? Egyetlenül küzdenek, iszonyat. Oda a gólem! Ja nem, van másik! Így nincs rajta a csontvázokon a Májta ura. De nem gond, megoldjuk. Mit nyomjunk még rá a fiúra? Mit tudom én? Ez az, gyerünk szépen, kapjátok el, gyukoljátok meg. Kéne Kalan, de nem megyek vissza. A csontik meg tudják ölni. Egy kurva csontvázat nem tudhatni megölni, bazd meg Béla. Nagyon szívósak lettek a csontvázai. De nézzétek a jó oldalát, legalább nem klónozta magát. Tagad már! Tagad már! Na végre! Meghalt! Vége van! Micsoda loot! Igazi fostalicska loot! Megölték, vagy nem ölték meg? Megmondtam, semmit se kell csinálni. Ezzel véget ért a Nightmare, srácok. A Nightmare fokozott. Itt van Tyrion mester.
Impressed? Miért nem nyitja meg? Ja, itt... Geci, ide nyitotta a portált, bassz meg a másik oldalra. Ide. Mondom, mi a pék fasza van? Hogy? Hov? Hov? Hum van? Tehenezni fogunk, srácok. Kőkeményen. Úristen! Champion Sándor! Újra itt van! Viszont Nightmare-re. Bevállalom a Hell-t, persze a Hell-t. Miért halt meg? Ja, persze, mert halott. Nem azért halt meg, mert halott. István nem tud beszélni. Van ilyen. Hello! Hello! Bevállalom én a Hell-t. Megpróbáljuk, belevágunk. Micsoda lót volt, atya ég. Köszönjük szépen. Három kiskés volt. Beélnél? A kiskés neki. Jó. Egy tehenet megyünk. Megnézzük, mi van. Bacakun, nagyon szépen köszi. Dark Sheep, köszi az 5-ös subgiftet. Bár is átvegyünk Hell-be, srácok, csak először egy kicsit tehenezünk, jó? Így együtt. Ilyen szart veszünk. Igen. Itt a lába a jó madárnak. Aztán meglátjuk, hogy megy, de mielőtt tehenezünk. Nincs célunk, Gábor Erbik, csak hajtjuk a Nightmare teheneket. Megnyitjuk a tehent, viszont Stoney-ba bemegyünk, mert az a baj, nincs hadseregünk, mert közben vége lett a játéknak. Ó, bassza meg. Na, értek, ez így nem jó. Na, a championökkel kezdjünk már. De csak valaki halljon meg. Nem Corsi Explosion-t kellett volna nyomni, de így is jó. Már 9-en vannak. És teljes a sereg! Micsoda speed! Nos. Minek vettem potion? Jó. Na, most, hogy ez megvan. Mehetünk is. Szóval... kelleni fog a Quartz Explosion, de... Tejnon. Hú? Hú? Na gyerünk csak egyet! Léci! Ez a Gao King volt. Vagy mi? Oké. Okay. Egy kört tehenezünk, na. Úristen, egy etruna! Kinyitottam egy támportált! Mi a szar? Gyűrű! Jó van, na! Ó? Itt van a ká... Nem. Ma nagyon örültem. Grand Scepter, Supermana, meg minden. Rohadt erősek amúgy ezek a Hellbovinok. Micsoda lerohanási. Atyaig.
Na, és akkor ezektől így meghalnak mind. Micsoda tömeg! Jóságos atyaig! Csak be kell nyomni, látjátok a Corpse Explosion-t és így. Rips-rops. Egy Shell Rune. Az a gyilom mondjuk nem is rossz. Jónak sem mondanám, de... De nem rossz. Már megért lejönni. Amúgy tökre nem. És akkor ezután, miután ezt lefutottuk, srácok, ezt a kis tehenet, megnézzük szépen, hogy hogy működik a hell. Vagy hogy fog működni a hell. Eddig sok érdekes dolgot nem dobott nekünk a tehén. Na de hát ez van. Majd reménykedjük benne, hogy fog. Esetleg egy vagy két izgalmasabb dolgot. Akarjátok, hogy... Akkor magunkkal viszünk még négy tehenet, jó? Az úgy király, nem? Hogy velünk is vannak tehenek. Nézzétek, itt van. A tehenek harca. Látjátok, hogy milyen szinten basszák egymást? Nem győzhetsz, te rohadt! Na, ehhez képest egy Blizzard Sorceress olyan szinten keni ezt a mappot, hogy kb. Ilyen fél másodperc alatt takarítja le az egész bagást úgy, ahogy van. Na, no, kezdünk beszélgetni. Egy kis lámrúna. Ugye felgyorsult a gyilkolási sebességünk, és kaptunk egy lamrúnát, ami szintén egy szar, de... De attól még izgalmas. Lightning Sorceress-ről, Zodiac. Nem rossz az. Hell, az is egy szopás, de hát na. Jó, micsoda gyilkolás. Amúgy az is jó. A Lightning Swords amúgy kurva erős. Talán azt gondolom, hogy ez egyik leggyorsabb így damage-be. Ja, azok velem vannak. Azokat nem robbantjuk fel. Ugye azért jó ez a Secret Cow level alapvetően egy amúgy srácok, pont azért király. Mert nagyon sűrűn vannak az enemik. Iszonyatos sebességgel lehet gyilkolászni, és ennek az ok, hogy az az eredménye, hogy nagyon jó a loot. Elvileg. Na most, aki nem tud elég gyorsan öldökölni rajta, annak nem. Azt szerint meg van határozva az idő, ami eltelik. A különböző grupok megölése között. És akkor utána dől el, hogy ki a... hogy miket dobál a cucc. Majd Decrepify-ra adunk egy pontot, mert nekem nincs. Igazából az így... A ládában, érzedek? A ládában. Ezt nem gyorsan végigszaladunk.
Super Healinget, ez mindig tartsunk magunknál, vegyük fel. Bone Wand. Jó, eladni jó lesz. Kazán, fos kazán. Jó. Mindjárt körbejártuk, akkor meg is vagyunk itt a Tehenes utca. Az a baj, hogy itt már nekünk szerintem az XP-t nem nyomja annyira. Mint azt kellene. Még talán itt lent nem néztünk szét, még azt megnézem, hát jön valami atomikus loot. Ha nem, akkor megnézzük, hogy milyen a höll. Superior Smoked Spear. Még az is beférhet így. Ide. Na nézsön. Egyből. Na jó. Működik. Működik, srácok, a Corpse Explosion működik. Még itt van egy ficak itt bal oldalon. Nem. I need a key. Még odáig is elér. Jézus Mária. It's locked. Jó. Hülye vagyok amúgy, hát erre nem tudok átmenni. Ugye? Akkor minek élezgetem itt a dolgokat? Oh, hi! Ez már megvan nekünk. Igen, fire resist van rajta. Jó. Stefanyus, köszi szépen az 5 hónapot, Szaszmusz, köszi a 3 évet! Nagyon szépen köszi, hogy ilyen régóta itt vagy már velünk. Köszi, köszi. Ledobjuk a runákat. Jött XP amúgy, csúnyába, így van. Jó, vannak runáink is, Seleth, meg Rum, meg Tull is van. Igazából nekem unique dropok kellenének, csak hát nem nagyon. Na, azt mondja, hogy kimegyünk, és... 60-as már? József? Sándor? József, Benedek? Good day. Jobb. Ezeket el kell adnunk. Na, ez már a hell, srácok. Durva, mi? Csak viccelek. Mindjárt meglátjátok, hogy a rezisztjeink hogy alakulnak. Emlékeztek, milyen baszó rezisztjeink voltak? Hát, azok már nem baszóak. Azok szarok. Kurva szar rezisztek lettek, mert mínusz 100% resistance penalty van. Úgyhogy... Szopunk, mint a gép! Persze várom a fizikai minőket nagyon, de nem várom annyira azt, hogy Blizzard Sorceress-ként Helen a fél map cold, a fél játék cold immune. Annál sokkal könnyebb lesz ez most. Én a HP miatt, meg a damage miatt félek. Csináljunk sereget. All who oppose me, beware.
Hát tudok, ott úgy kezdődik, immune to fire. Ez immune to cold. De mi lesz, ha harjuk, mert ugye fizikában vagyunk. Az előbb kaptam be Nightmare-en, bassz meg az Ancients-ből egyet immune to physical-nek, úgyhogy tudom milyen az oposzopó. A sereg elkészült. Jó. Na nézzük. Itt már az Amplified Damage. Egész jól megy, nem? Itt mindenki immune valamire. Helen? Csak a fizika erre kevesen. Nagyon kevesen. Elég sokáig kell ütni, igen, őket. Jól látjátok a dolgot. Elő-elő fordul az ilyesmi. Sajnos. De ezt mondom, ez ahhoz képest egészen szépen csinálja a dolgokat. Hát, ha Hellen jobb lesz a drop rate. Valamennyivel. És nem ilyen normál gírrel kell menjünk, normál szintű gírrel kell mennünk végig. Hoppá. Na, zsír. Ezek a hülyeretek amúgy nagyon nagy gecik, csak mondom. Na. Meg ugye Helen nem elég, hogy mindenki immune, hanem mindenki kurva sokat sebez, és boss pack van boss pack hátán. Ami azért jó. Hát ha valakinek corpse x... Nézzétek ezt a listát. Undead, Lightning Enchanted, Magic Resistant, Mana Burn, Immune to Lightning, Immune to Cold. És ez egy sima zombi. Egy zombi unique. Atya Isten, bazd meg. Kálán az gyakorlatilag törlődött a szerverről, így. Meglátta, hogy mi van, és így mi? Hát te hülye vagy! És így lelépett a gecibe. Na. Hoban állt a Denofi? Na jó. Experience line. Szintlépés. 3, 2, mindjárt. Még 3-at, és akkor utána szépen haladunk tovább. Hogy utána mi lesz, ki tudhatja? Erre van szó. Igen, elég csúnyán lelépett a mercenary-nk. Hagyjál! Szépen körbejárjuk ezt a map részt. Lehet, hogy itt most Helen összerakhatnánk valami nagyon Károly Rúna szót, nem? Na nézek, az a baj, Unique-ot nem fog dobni a játék, mert egy fos. Egy fosadék. Hogy úgy mondjam, úgyhogy én nem számítok arra, hogy nekünk bármilyen olyan Unique tucat fog dobni, amit a beszarok. Bárcsak valahogy a kaszát eljuthathatnám a varázslón öntelenek a nekrónak, de hát sajnos az élet nem így működik. Skyline, köszi szépen. Megvan a Den of Evil.
Milyen durva, nem? Nézzétek meg azt az egy zombit. Hányan ütik? Inkább szétrobbantam a kettőbe. Nagyon jó. Az a baj, nincs velünk Jackson. Úgyhogy... nehéz az ügy. Ezt erre a Mage Plate-re kíváncsi vagyok, hogy ez miből áll ki. Vásároljunk már a karanál egy nagyon picit. Hová? Na. Kivették a gyors vásárlást? Érdekes. Eddig működött. Jó, ezzel megvagyunk, és a Mage Plate... Minusz 20 required... Köcsög. Jó. Den of Evil. Elvileg Deadcore van szó arról, hogy lesz új content. Shift jobb klik. Nekem az Enter klikkel működött eddig. Mars TXT, hát köszi szépen neked is 18 hónapot. Den of Evil. Na, itt koncentráljunk. Nem vettük vissza a mercenary-t. Hár is visszavesszük. Jöjjünk meg itt mindig. Így nem lesz jó. Hol vagy te, jó ember? Az összes Gargantuan Beast Cold Immune amúgy itágta egybe. Nézzétek már, hogy lehet ennyi HP-je a zombinak? Jézus Mária, Szent Joseph. Elképesztő. Jó, meg egy gólemet hozunk. Vigyázni kell, ugye, vagy nem kell vigyázni, csak figyelni kell, hogy ugye itt mindenkit meg kell ölni a Den of Evil-be, úgyhogy ha egy ilyen summonert így magára hagyunk, akkor az általában rossz szokott lenni. Inkább menjünk itt egy kört. Aztán itt oldjuk meg jó előre a dolgokat. Jó, szabulj! Egy darab, nézd, egy darab! Hányan kell ezt megbasszák, hogy megdögöljön? Micsoda, shieldben jó lenne egy Ral Ort Taz, Ancient Spledge. No, no. Nem. Az a baj, hogy a skiller nekem most többet ér. Elbe kb. Ez a Gargantuan Beast úgy halbazd meg, mint nem tudom. Mint normálan a Diablo. Armor detail? Ja, egy Spirit Monarch-kal sokkal jobban járnék, csak ahhoz 156-os strength kell. Azt hiszem. Monarch-hoz 156-os strength kell?
Ha jól emlékszem. Az a baj a Monarch Shield, de Helen már dobálja, csak... Ja, ott azzal az a gond, hogy ugye... Ha még a szeret dobna is egy Monarchot, és még lenne is runám hozzá, mert van szerintem runám amúgy egy Monarch Spirithez, beletelne egy kis időbe, ameddig itt meghúzzuk a... Képzeld a Diamondból, oda ne rohanja. Tényleg? Kaptunk együtt! Kell a respect? Na jó, de mibe? Mibe respectkeljünk? Ha Bonnekróba respectkelünk, hogy gyakorlatilag szerintem jövőre se visz végezt a kurva health. Igen, a mauzolom az nem egy rossz dolog. Meg a... Pit. Nem jönnek be, nézd meg. Armor detail? Nagyon kedves tőled, de köszönöm. Majd én találok. Most ott pont Monarch izére megyek rá. Csak még a shieldet nem dobta ki, most buildelem a strength-jét. Egyetlen. Na és akkor elvileg ennyi a denapíva. Ugye? Igen. Ennyi a denapíva. Nem azt mondom, hogy lehetetlen, csak szerintem a Poison Nova Necroval jobbak lennénk. Ha engem kérdeztek. Csak ahhoz nagyon nagyot kell buildelni. My Rogue Scout! Járadjuk még az utcokat. Igen, a Bone Necrohoz is iszonyat gír kell, ez a baj. Például én most nem mentem Castrate-re egyáltalán, pedig oda aztán meg úgy kell, mint a megváltás. Jó. Hát, srácok. Gondolkozom. Ez mi Blood Raven? Vagy ez hülyeség is amúgy hellen csinálni, mert akkora health poolja van, mint az állat. Még nagy health poolja van, és... Attól még vicces lehet kinyírni. Istenem, ne tudjátok meg, hogy mennyire jó látni ezt, hogy ki van írva, hogy immune to cold, immune to fire, és így leszarom. Csak nyom az amplified damage-et, és kapjátok be! Aztán meg rájuk robbantom, faszomba, és mindenki meghal. Nem az, hogy nulla damage-ed van végig. Nulla. És csak futsz, mint egy gyáva patkány, úgyhogy bazeg a normált, meg a nightmare-t is végig basztad, érted? Helen meg teleportálsz végig, bazd meg, mint egy idióta gyáva szar. Biztostalan. Undorító. Tessék megölni. Ez nagy tábor lesz. Húha! Majdnem fog... Óvatosan!
kezd fagyosodni a hangulat. Egy amulett, két amulett. Semmi gond, semmi baj. Rohadt izéket kellene már kinyírni. Na? Valaki? Segít? Tessék halni. Az a baj, ezek championek, srácok. Hua! Nem fogják kinyírni, bazzeg! Meghalt Kálán. Meghalt Kálán azért, mert nem tudják lefókuszolni ezeket a forrameket. Nyugalom. Ugye végtelen szerelik meg itt a dolgokat. Őt kéne letámadni, mint az állat. Ezt. Viper rendet. Én is el fogok menni a Decrep Fire-ra, amint kimaxoltam a Corpse Explosion-t. Kalánnak a holttestét nem lehet véletlenül felrobbantani? Négy évvel később. Meguntam. Inkább felrabantok mindent, amit gettem. Jó. Valaki itt Lightning Enchanted? Bishi Boshi! Atya ég, csak nem! És de, ő volt az. Nem lesz jó az a... Nem lesz kellemes az a Blood Raven gyilkolászás. Túlságosan nagy a health pool. Mocskos erős lesz. Szóval keressük meg. Erre vezet az út. Futi van. Unya futi. Burial grounds. Too many empty graves. Greetings. Jó. Yes. Yes. Fussunk körbe, hogy maxos legyen a sereg. Meglátjuk, hogy Corpse Explosion-ből tud-e kapni. Próbálj ezek a Hungry Dead-ek iszonyatos erősek. Jó, na nézzük. És Blood Raven! Ott nyilván, csak az baj, zombiai vannak, srácok. És éleszti őket.
Ujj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 j
Isten, mennyi HP-ja van, bázd meg! Kurva zombit egy napig kell ölni, baszki! Nem tudom, srácok, érdekes. Kaptam! Gyerünk! Zárjátok körbe most! Új, szegény kedrész! Talának a Might órája, igen, az rengeteget számít. Nézzétek, hogy kell gyilkolni. Durva, mi? A Corpse Explosion-tól akkor a damage-et kapott, mint a szar, de végre körbe zárták. Nincs ki út, Bloodraven! És dobott egy halberdet, bazd meg. Úristen! Rest well. Jó van, srácok. Szerintem mára bezárjuk a bazárt. Megnéztük, milyen a hell. Haladni tudunk. Egyébként egészen jól. Ahhoz képest. Gondolkozom majd azon, hogy esetleg szükségünk van-e respekre, vagy nincs szükségünk respekre, vagy mi fog történni, de játsszuk tovább ezt a karaktert. Ilyen kitöltő időkben szerintem tökéletesen jó, meg tudom, hogy van, akik szeretik. Még biztos, hogy fogjuk tovább játszani ezt a cuccast. Amit akartam, haladtunk ma, lenyomtuk a Nightmare-t, bementünk a Hellre, ugye? Itt a gép. Úgyhogy, úgyhogy, ezt akartam nektek megmutatni csak, a game-ben, a Sorceress-t. A Sorceress-nek a... Nem, a láda. Láda. Ez az. Na, látjátok? Ez. De passz meg! Pillanat. Na, ez az a kasza, amiről azt hittem, hogy ma megtaláltam. Ez jó lett volna, hogyha Grimm's Burning Dead. Dobott egy kasszát ugye Nightmare-en. És ugye ráadásul ez a paraszt benne, hogy van benne, van egy mínusz 50% requirements. Mindegy, nem lett volna rossz ez. Szerintem rámentem volna egyébként, mint a szar. Nem tudom, ez van. Az az igazság, hogy a level Necronál nekem most annyira nem számít hellen. Sokkal jobban tudok haladni ezzel a 60-as vagy hanyas 60-as Necroval, mint ezzel a 72-es Sorceress-szel. Sokkal jobban. Úgyhogy na. Itt lesznek majd jó base-ek, csak ezt akartam megmutatni, hogy ez az egy ilyen dolog van gyakorlatilag, ami hasznos tud lenni. Majd hasznos tudna lenni még a Necronak, vagy jó lett volna, hogyha egy olyat találok. Inkább így fogalmazok. Tehát na, ez van, srácok, így online-ba. Kár, hogy nem tudom odaadni neki, mert offline. Na! Igen, a chat az végleg megrekedt. Medve, köszi az 54 hónap tírkettőt. Vadparaszt, köszi a csírt. Mars, TXTH, még egyszer köszi szépen. Úgyhogy akkor elköszönök, srácok. Holnap János kollega fog szórakoztatni. Reggel, délben, este. A menetrendet majd ő kezeli. Csütörtökön megpróbáljuk befejezni a Far Cry-t, stb. Pénteken pedig podcast lesz, úgyhogy az egész heti program tiszta. Nagyon szépen köszi, hogy itt voltatok velem, hogy megnéztük a Demon Slayer-t, hogy haladtunk tovább a Diablo-ban. Köszi szépen, srácok! Legközelebb találkozunk. Holnap én nem leszek. Legyetek jók! Na, szevasztok!